Olyan, mint anyám. Attól nem is vár semmit. Abszolút. Gyújtunk el, ne? Gyújtunk el. Tedd fel a szemüveget, hogy lássam is valamit. Hozzátok, hozzátok! Hát te bazzeg, nem látok semmit. Hozzátok, hozzátok, bazd meg! Hát ez nagyon funny, annyit ittam, hogy mindjárt bukik a valami. Lehány. Nem baj. De nem ám bevíztek valami izébe. Pisikek, kakiszex. Belesek a kukába, vagy valami. Na, a szemüveget vegyétek már ki a keziből a faszba. Ezt a keziből adom. Na, és akkor így fogod Jó, Miki, állj félre, hogy... Na, és akkor menjünk innen a picsába, mert... Hú, bazzeg, itt pinyátám is van. Hú, itt van. Tapogassa ki. Az a kötélre fog ütni, az fejbe bassza magát, de nem baj. Azt megnézem. De nem elmehet muntogni, be kell menni kéte. Bogi, menj onnan. Na, jobban. Na, földön van, adj neki! Keresd ki! Gondolj Ázisra gondolj! Ibaura! Libánra! Meg az összes szomáliai köcsög fek a liggér gecire, arra Megörmített azt a botot, megörmítetted, jó van ez. Már nem mozog. Látom. Oké. Várjál. Azt ki kell egyengetnünk majd a Boginak a botját, mert... Akkor enyém lesz a feje? Várjál, itt van. Akarom, hogy enyém legyen. Bogi, hogy enyém legyen a feje. Azt akarom, hogy enyém legyen a feje. Most mivel leszakadt, a Miki megfogja, és akkor úgy üsd. Sejte! Jej! Csak rád is válaszolok. Haha, mond Jó, pinyátám. asztalhoz. Na! Haha, hol a Happy birthday. Hát nem fogom tudni elfújni. Gondolj valamire! Sasha Grayre, Alexis Texasra vagy a többire? De akkor... Brianna Laura. De akkor nyalni fogja a gyertyákat. Jenna Hayesre is gondolhatsz. Na fújjál már valamit. Várjál, hát azt nem tudom elfújni azt a nagy Hát egyébként szemöldökét. hát a szemöldököm. A többit fújd el. Hey, hát köszönöm gyerekek, erre nem számítottam. Hogy még Tudom, hogy élem is lesz. szerzésre számítottál, de hát csak ez volt. Hű. Meleg? Kicsoda?